A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Sziasztok! Itt vagyunk. Az elmúlt hetekben viszonylag jó, gyors és lendületes és sportos és akár még döntő köröket is csináltunk. Hát ez az adás nem arról fog szólni. Két ilyen haszonjárműnek tűnő tárgyat hoztunk, de mind a kettő valamiért különleges. Az egyik ugye egy Ford Ranger, ami Raptor, ez a Európai Raptor, tehát nem a 800 millió 750 000 köbcentis lóerős, hanem egy ilyen dízelmotorral szerelt, de ettől függetlenül jó autó, bár a gumijára ránézve pont ide való. A másik pedig egy Mercedes X350, hogyha jól tudom, és az is, hát nem feltétlenül széria. Főleg a Powered by Brabus. Hát látom én is a feliratot rajta, igen, hogy ezt majd a Csabi kifejti, akkor mikor oda jutunk. Először a Forddal kezdünk. János, mutasd be kérlek, mit tud ez az Európai Raptor? Tessék, itt van. Hát ugye az a különlegessége, hogy ugye a kinti Raptor az F150-re épül, ez meg ugye a Ford Rangerre épül, tehát ez a Ranger Raptor igazából, és akkor így meg is van fejtve. Ugye a dízelmotor már hát Európában azzal forgalmazzák, meg az a sikeres, és az van felhúzva 210 lóerőre, egy 2 literes dízel, és 500-as nyomaték, tehát mind a kettő ígéretes. Ugye ez az új 10 fokozatú automata van benne. Ami a Mustangban már nálunk is bizonyított. Igen. És hát ugye meg van emelve Fox-gátló, itt te is mondtad, hogy ugye szériában ilyen gumival adják, tehát a Raptor az így... Egy jó kis BF All-Terrain-nel adják? Ja. Hát azért, mert ugye ezt arra szánták, hogy ha nem itt, hanem mondjuk bármilyen irányba elindulnánk, akkor ugyan gyorsan menjél. Úgyhogy érdekes Ki lehet próbálni? Neked nem. Neked nem. Te már csináltál ilyet 2012-ben, azzal letudtál. Egyébként érdekes adás lesz, mert pont, hogy emlegetett, tehát azért régebben mentünk pick-upokkal is, így van. meg ugye mentünk Raptorral, meg Shelby tuningos Raptorral. Igen, tehát, hogy csodálkoztunk is. Igen. De hát azok referenciák időben. Igen. Meg is fogom nézni, főnök. És szerintem a Merciben abszolút látom a potenciát, mivel azon a gumi is olyasmi, ami jobban ideillik, hogy valami pick-up rekordot megfut. Hogy legalább valami rekord legyen az adásba. Hát, mert most már nem múlhat el 7 rekord nélkül. Akkor játsszuk le, hogy ki kezd ezzel a remek Ford termékkel. Nem rosszalkodik. Tudjuk, hogy fáj a kezed. Na szólj, ha eldöntötted. Ez ollónak számíthatna. Jó van, na. Nem egy... Rosszalkodsz. Oh. Nem érdekes. Igen. Megyek én. Menjél. Végre egyszer nem kell sisakot venned az elmúlt hét. Én szeretek sisakot venni. Akkor vegyél. Ja, akkor vegyél, jó fogsz kinézni benne. Látod, melegít. Szóval, hogy mindentől eltekintve egyetlen kellemetlen információ, hogy ezeknél az autóknál mindegyiknél jobb a céges Skoda Felicia Pickup 56.5-tel. Ja, ha a pickup kategóriát Ha a pickup kategóriát próbálom nézni, igen, akkor az egy ilyen kiemelkedő autónak számít. Csak már eladtuk. Hát pedig látod azért milyen magasságba lehetett volna emelni. Kicsit szomorú is vagyok, hogy elengedtük a kezét, így nézve a táblázatot. Úgyhogy gyakorlatilag ilyen 56-os időnél kellene jobbat futni. Én azt gondolom, hogy azt azért meg lehet csinálni. Mondjuk ezzel a gumival... Meglátjuk azért. Ezzel a gumival az... Nagyon kíváncsi leszek rá. Nagyon. Szerintem a rázók nem fogják megviselni. Súlylóerőarány, meg ilyenek, azok az 56-os időt simán adnák. A rázó nem akadály, néhol még igazándiból még ezek az ilyen gumibóják se nagyon. Tehát maximum egy picit lelassítja, de nem érzi meg. Nem gáz. Fényezése is ilyen terepmintás, úgyhogy egy-két gumifolt. Ez begyorsítja. Na nézzük a rajtnál. Mit sikerül? Micsoda kemény rajt lesz. Az a durva manapság, hogy minden autónak mindegy mekkora ugyanolyan dudája van, és ez a kis Fiestából kölcsönzött 54. Hát az jó szar. Ha őszinte akarok lenni. A 54. Azért az a 60-as időket nem közelíti meg, vagy mi 60-as tempókat. És a nagy kanyarokban lassú szegénykém. Nem erőssége lesz a fordulás. De az egyenes. Keressük az egyenest.
Ajjajjaj, egy kis Megúszott? homok. Kiengedte a margóra. Ugye csak a 4 kerekes pálya elhagyás számít, nem? Csak az. És az is csak, hogyha kívülről, és egyáltalán nem érinti. Jó. A csíkot se. Nem úgy a rázókövet. Jó. Itt a átterhelésnél picit a hátulja úgy meglibbent. Igen? Igen. Nem olyan gyorsan lejön a képernyő, nem láttam mennyit ment tempóra sajnos. De kár. Pedig megnéztem volna azt a 87-et. Annyira adná magát, hogy így szépen így keresztbe. Mert egy állat vagy. Más embernek ez nem jut erről Csak eszébe. kíváncsi vagyok a futóművére. Értem. Nem az az ismerősöm, akinek ilyen van, annyira jókat mondott róla, hogy Tesztekből egyébként azt láttam az összes médiában, hogy egyébként akik terepkörülmények között tesztelték, azok minden voltak ájúva tőle. igen, azért mondom, hogy Főleg európaiak nyilván, mert nem vagyunk ehhez hozzászokva. Amerikában ez széria dolog. hogy persze. van. Sőt, inkább Hát de dupla Amerikán gátló. is az aszfalton mennek. Ja. Én Na, a nagy reptort homokon vezettem, képzeld. igen? Aha, simán. Sivatagban. Az Első menő kör volt. 57-654, összidő 1:48-4:62. Hát azt kell mondanom, ott hogy két tizeddel van a Shelby előtt, de az amerikai változat, a Raptor testvére, azért az megveri. Az majdnem egy másodperccel még jobb nála. Igen? Igen, mert az Jó, 56-7. hát, de az a nagy motoros. Hát az nagy motoros. De akkor végül is ott van kb. A Shelby-nél legalább. Marad gumia? Marad. Jó. Van bármi info, amit el akarsz mondani? Hát hűven gyorsabb. Igen, én is erre gondoltam. Láttuk, hogy valami kis porzás volt. Nem akartam erőltetni, mert csak azt lehet hogy erőlteted az elejét, mondom, inkább akkor kicsit menjek ki a fűre, vissza. Ortolós. Csabi, nézd meg, Minden addig neki ortolós. elmondom. Hát csak hátsó kerékben mentem veled, így se tör ki a hátulja. Jó. Na majd nála. Majd a összkerékkel menjen, és akkor lehet, hogy gyorsabb. Miért? Nem tudom, de... Nem hiszem. Nézegettük az időeredményeket a Navarra, amivel ugye Csabi átvágott annak a pályán, ami az egyetlen igazi ellenfele, mert tényleges pickup az 1 perces idő volt. Ez meg 57, úgyhogy azért annál jobb. A Shelby F150-nél jobb egy picivel, viszont az F150 Raptornál meg majdnem egy másodperccel azért lassabb. Úgyhogy hát lehetne még ezen feszíteni, hogy úgy Figyelj, mondjam. ezekkel a gumikkal szerintem ez tök jó idő. Tehát, hogy azért ez a gumi tényleg nem idevaló. Igen. Mondjuk egyébként igen, jobb gumival megfogná az F150-es simán. Jobban megy, mint egy átlag pickup, tehát hogy engem azt szokott ezekbe zavarni, hogy van benne ez a hangszóró által generált búgás, hogy sportosabbnak tűnjön a hangja. Az zavaró. De tényleg az, hogy ezzel úgy kedved lenne lemenni bármilyen irányba a pályáról, és nem Az a fog baj, hogy a történni Csabi semmi. folyamatosan ezt mondogatta a körd alatt, és kicsit félek, hogy kedve lesz menni. És Indián elhajt minket örökre. Igen. Szerintem a Merci valószínűleg jóval jobbat fog lenni. Hát, ugye alapvetően is jobb a gumi rajta, Igen. meg egy erősebb technika, meg mind gondolom, hogy ott lesz valami tudatosság. Ugye a kanyarokban olyan kis fáradtnak tűnik, nem? Hát azért, mert ez is ugye alapvetően ez terepre van hangolva. Igen. Tudnék hozni rosszabbat, csak itt a parkolóban. Hát, az biztos. Biztos. Amivel én járok, ugye a Suzuki Jimny, az ha beleülsz Már eldőlt. már így, az annyira lágy. Ez terepre, de az érződik, hogy minden terepre van benne kitalálva. Tehát, hogy tényleg terepen, viszont egy főúton 60-80-on simán mennék vele menni, mert olyan kis magától értetődő. Csabi úgy ült benne, mintha egy ilyen gyorsabb kőműves lenne. Ez neki nem hazai pálya. Nem. Egyébként
elég érdekes ez a íva adásoknak. Tehát, Igen. Az előző adásban leszakadt a kezünk, olyan tapadás, most meg a... Hát nincs. Hát ne legyetek már mindig mindenhez jóhoz hozzászokva, most ez van. Inkább örülni, hogy ebbe az adásban nem fárad el a kezed. Egyébként nagyon kényelmes, tehát hogyha pozitívumokat kell elmondani, tök jól tart az ülése, kényelmes, nagyon jól felszerelt. A vicces, hogy 10 évvel ezelőtt ilyen pick-upokban azért nem ez volt a divat, hogy bőrülés, meg minden benne van. Akkor még ilyen melós kocsik voltak, most már egyáltalán nem azok. Olyan multimédia van benne, meg mindenből olyan modern. Tehát ezzel már tényleg úgy mennék járni naponta. Első kör 57-5-29, összidő 1:48-6:57-es. Egy tizeddel vert meg téged. Hát a gumi már bemelegedett. Bár az már nekibe. Igazániból egy Golf 2 helyet tudott még hozni. Tudom, hol vesztettem azt az 1.10-et. Itt, amikor befordultam, akkor belekorrigáltam, hogy az SP kicsit megfogta. Na hát ez volt az. Nem sikerült a kigyorsítás. Ó, de figyel a csávó, be is parkol. Hogy láttam a szponzor felirat. Ennyi. Nem tudom, mire rá kell lépni, vagy csak így ki kell esni belőle. Rá kell, szerintem az fellépő. Igen? Attól vagy menő, hogyha rálépsz. Ja. Egy tizeddel sikerült ráverjél a Janira, ezzel egy helyet hoztál még, ami egy Volkswagen Golf 2, de sajnos így is a 360. hely egyébként. Ebben nincs több. Itt kész? Kész, meg vagyunk. Ez ennyit tud. Igen. Azt mondta Jani, hogy nagyon kényelmes, és ezzel a tempóval valószínűleg mindenen át. Abszolút. Tehát én megfejtettem, miért szereti az ismerősöm. Tényleg marha jó érzés vele menni. Nem sportautó, köze nincs hozzá, de belül a hangszórokból szól is valami olyan hang. Igen, egy ilyen mély búgás, mintha valami V8 lenne. Tehát belül nem hallasz semmi. Jobb, mint hogyha Charlie szólna. Ja. Ki tudja, Charlie rajongónak nem? Mondjuk igen, nem. Ez attól függ. Igen. De egyébként tényleg jó magasan ülsz, ez biztos vagyok benne, hogy mindenen átmegy, tehát elég magabiztos darab. Nem, tényleg egy körülgözővel olyan érzésed, hogy bármi könnyebb, inkább megyek egyenesen. Abszolút, hát tekered a kormány, de úgy semmi. Nem, az csak, hogy azt kívánod is, hogy azon a föld, azon én most átmegyek ugyanennyivel. Szörnyűek vagytok. Már is átlépünk a Mercedesre. Támogatunk a Makma. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Támogatónk az Xperion Kft. A műsor támogatója a Vasnyakas Kft. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Na Mercedes, Csabi, mit tudunk róla, mert van egy ilyen kisebb Powered by Brabus felirat az oldalán, ez nem sejtett jót. De pont, hogy jót sejtett. Ugye ez a V6-os verziója az X-osztálynak, amit most a Merci ki is vezet, mert ugye csökkenteni kell a modellpalettát. De az a különlegessége, ugye ez hiába a Nissan Navarrával testvérmodell, de a V6-os az teljesen Merci motor, Merci hajtáslánc és motorváltó, és a összkerékhajtás is a Mercedes-től jön. Tehát ilyen szempontból a tulaj azt mondta, hogy ez jelentős különbség a többi kivitelhez képest, és a Brabus pedig nyilvánvalóan egy kis erősítő kúra a motornak, ami szériában 258 lóerőt tudna, de ebbe a verzióban 310 lóerő környékét harabdálja, úgyhogy nyári gumival nem olyan nagyon nagy bütykössel, tehát ez nem terepre való gumi, ez közútra való gumi, ahol a legtöbb ember használja ezeket. Miközben elmondom, hogy a Speed Up csapatának köszönhetjük az autót, akik idehozták. János, tőled kérdezem, hogy mennyire vársz jobb eredményt, mint a Raptor? Sokkal. Igen, hát csak a gumi miatt ugye, erősebb is, tehát hogy valószínűleg azért a egyenesbe is jobban fog haladni, meg tényleg az, hogy ezzel be tudsz fordulni a kanyar legelején, ott számít szerintem. A másikkal ugye a legelején elő, hogy nem fogsz tudni, ezzel meg azért lesz valami tapadás. Szerintem a leggyorsabb Pickup címre ő esélyes tényleg. Ezt azért én is így érzem, hogy az 1 másodperc különbséget minimum Skodát meg kéne harapni. Hát a Skodát meg pláne. Na játszátok le akkor ezzel ki. Az a leggyorsabb. Képzeld el, nézegetik a pickupokat, és nagyon-nagyon veszélyes helyen van. Megyek én először. Hajrá, hajrá!
ez haladósabb sokkal. Na, 54 volt? Igen, ez egy markáns különbség azért. De akkor azért teljesítményben már látszik, hogy más szinten vannak. Már egy megmozdulásnál is, igen. Meg ott egész jól jön hát. Igen. Tempóvas nem fog. Átugrik mindenen. Nem lesz ez rossz idő, én úgy vélem, hogy... Ez egész utcai autóson teszi a dolgát. Egyébként kívülről nagyon vészjósó, ahogy dölöngél, de belülről nem érződik ennyire rossznak. Fú. Bátran átközlekedett. 93. 93. Hát az sem olyan rossz egyébként. De a Mercinél ez az X-osztály nem volt olyan hosszú életű. Pedig az adásokból, hogy nem volt sikertelen. Nem, biztos, hogy nem, csak lehet, hogy ki kell áldozni. Igen, sajnos. Ugye régen, ha belegondolsz, egy-egy gyártónak volt 4-5 modellje, aztán felfutott ez most 15-20-ra, és most megint vissza kell racionalizálni. Ez elindul a kanyarból, azt mondom, elég konkrétan. Na nézzük, mennyire konkrétan. Hát lejjebb húzom a listát egy kicsit. Első kör 54-8-18, összidő 1:43-4:65. 2 másodperccel jobb, mint az F150 Aha. Raptor, mint a benzines Raptor. Akkor a leggyorsabb És a másiknál meg 3 van. Meg 3 van. Azért az látszik is. Hát látszott is, de az nagyon jó. A leggyorsabb pickup címet már most Igen, azt már simán. harapta. Hát csak van rekorddöntés. Miről beszélsz? És Infiniti M35 hibrid. Meg öcsém Daihatsu Applausa is. Azt a mindenit. Például. Leggyorsabb 3 pickup. másodperccel gyorsabb annál, és az F150 Raptornál meg 2-vel, 54-8-18, és azért az egy ilyen Hát igen, a autótól. sofőr. Jó kaszni, jó sofőr, nincs kockázat. Igen. Milyen ott menni? Ez már tényleg ilyen a túl kellemes autó egy pick-uphoz, tehát hogy én tényleg ezt nem értem ezekbe, hogy ez már majdnem szabadidő autó. Tehát, hogy így beülsz, minden tök jó minőségi anyagok, csöndes, van benne erő, de nem az a kiugrik alóla, tehát egy ilyen kellemesen erős, így ezzel a gumival tapad, és nem is düllöngélt annyira, mint vártam, úgyhogy egy ilyen nagyon kellemes benyomás volt. Tudtam, hogy hát ez biztos, hogy ez egy rekordidő, mert hogy annyival kényelmesebben lehet vele menni gyorsan, mint a régi pick-upokkal, hogy igazából lehetne jobban, mert nem lehet kikapcsolni az SP-t, vagy legalábbis nekem nem sikerült. Most néha beleavatkozik, de azt is ilyen nem sikerült megfejteni, hogy milyen ütemterv szerint, mint ahogy a sportmódot is bekapcsoltam, majd leállítottam a motort a rajtnál. Tehát, de most meg nem. Csabi, hát nézd meg te is ezt. Teljesen felcsigáztál. Ha ennyire kényelmes, meg kellemes. Nagyon kellemes. A Can-Am Maverick tud mondjuk 3 tizeddel gyorsabbat nála, ha már ilyen furcsaságokat akarok mondani. De hát Tucson egy 7D-t megveri, XC90D5-öt megveri. Igen, azért az 54-8 az egy ilyen autótól egyáltalán rossz idő. Szerintem még szép is, tudom, hogy milyen hangzik. Nem hangzik de pick-up értékben az még szép is. Igen. Az autó. Nekem a Ranger is tetszik. Nagyon. Mind a kettő jól néz ki. Ez vad, az meg olyan szép, elegáns. Főleg a platófedés is olyan nagyon szépen sikerült megoldani. Finom műszer, pick-up létére, teljesen elmebeteg, hogy ilyeneket mondunk. Ennek egy ilyen nyers teherautónak kéne lennie, de ezek már marhára nem azok. Én is. Előbb ugyanezt hajtottam végre, csak én egyet csöndesebben. Végre olyan autók, amitől nem fáj jobban a kezed. Hát bravo! Nézők ezt biztos kultiválni fogják, igen.
Szegény János és az ő keze. Hát ez most oda lett sajnos. Nem kéne annyit teniszezni. Hát de ez az, hogy kevésből is sikerül megoldanom. Marha jön egyébként az egyenesbe. És a jó ütőimet meg odaadom kollégáimnak, érted? Állom jó ütőket. Figyelj, a vadi ütőm már most vissza van adva. Tató ment szét. Átmegy telin. Az át. Mondjuk ezzel nincs is baj, hogy átmegy telin, mert ha szembe jönne a partoldal, azon is átmegy telin. Ennek nem akadály, ugye? Tök jó, hogy van az a sebességkijelző ott, nem nagyon nézegetjük. Én néha, mert a rajtokban szoktuk nézni. Nem zavar minket. De nem zavar minket. Viszonylag gyorsan elveszi a képet sajnos, így nem. De most ha átmegy, akkor megnézzük, hogy mennyivel megy át a célon. Addig már elveszi. Azt mondod? Ja, oda már tényleg igen. Te valami 90 valamennyit mutatott volna, az létezik? Az létezik, mert nálad 93 volt, azt hiszem. Még fékezve is 79 háton. Na, milyen meghallgatjuk, hogy mit tudunk. Na. Tessék, csak lemegy az útról, hogy neki legyen igaza. Persze, koszold össze a pályát magatoknak. Hát ott nem koszolja össze. Aki ott jár körbe, az a baj. Első idő 54-5-37-es. Na, még 3 tized. 1:43, 3:86. Megver még Can-Am Mavericket, 208 Infiniti M35 hibrid, RX 300H, Toyota Verzo, további feszültség van a dologban. Na. Le is áll. Ez meg nem tölti ki. További 3 tized. Azt a... 54-500, és ezzel még megvertél ilyen Can-Am Mavericket, meg Infiniti M35 hibrid, Lexus RX 300H. Igen, na az úristen, azért az durva. Ezeket így még megcsináltad. Ez egy, hogy mondjam, ahogy Jani is mondta, ez sokkal luxusabb, sokkal... A futóműve nem olyan, mint annak. Tehát azzal azt érzed, hogy na ez aztán bármin is átmegy gond nélkül, abban a motor az, ami úgy megy, de inkább csak mendegél. Ez sokkal utcaibra van tervezve, ez sokkal inkább így a hétköznapokban szerintem, hogy mondjam, komfortosabb és inkább közúti használatra. Valószínűleg terepen ez sokkal gyengébb, mint az. Csak kérdés, hogy ezt ki tudja kihasználni. Igen, milyen százalékban használják igen. ezeket az autókat. A Ranger Raptorral Csabi indul el lendületesebben, és 4,888 ezred másodperc alatt el is éri a 60-at. Az első kanyarokban viszont Jani egyből átveszi a vezetést, sőt látható, hogy a harmadik balos kanyarban Csabi meg is torpan kissé. A kanyarokban mért oldalgyorsulások rendre felülmúlják a lassulási és gyorsulási értékeket. A maximális oldalgyorsulás 1,12 G, míg a maximális lassulás csak 0,7 G. Az első körön Jani lényegesen lassabban kezdi az egyenesre való rágyorsítást, mint Csabi. Csabinak is a második körön sikerül átlépni a 100 km/órát, és egészen 102,5 km/óráig gyorsul. Az F150 Raptor a múltban 106,2 km/órát tudott. A magasabb oldalgyorsulásokat nem meglepően Jani produkálta, aki az első körön 1,3 G-vel, majd a másodikon 1,12 G-vel hagyta el a sikánt. A célegyenest mindössze 76 km/órával sikerült Csabinak átlépnie. A Mercedes pickup gyorsulásban megveri a Raptort, hiszen csupán 3,614 ezred másodperc szükséges ahhoz, hogy Csabi alatt elérje a 60-at. Rögtön az első féktávon el is éri a legnagyobb mért gyorsulását, ami 0,77 G. Az első körön Csabi bizonyul merészebbnek, a sikánon nem kevesebb, mint 10 km/órával gyorsabban megy át, mint Jani. A második kör kicsit gyorsabban a Fordnál 84 km/órával tudja Csabi megkezdeni. Viszont a második kör első törésénél Jani szavaival élve Csabi bizonyul csirkének,
Míg Jani padlón csak nem 108 km/h-val fordul, Csabi sokat lassul és csak 92-vel. Az egyenes végén a maximális sebességünk ennél az autónál 108,7 km/h. Urak, köszönöm szépen, nektek is, hogy itt voltatok, tudjátok, keresetek bennünket Facebook, YouTube, Insta, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.